Sziasztok, máma! Itt van a Maci úrbácsi. Vajon? Nem tud még normálisan beszélni, megy iskolába. És ő meg csinált nekünk egy traktort. Egy kicsit ott szétment, és kipróbáljuk megjavítani. Jó lesz? Szegény Maci ezt annyit csinálta. Na, ezt ide összetettük jól. Jaj, még itt a lent kettő. Nyomjuk jól, jaj. Bocsánat, az egyik szék. Hogy segítő bácsi, egy olyan segíteni, mi lesz az? Ezt az itt magam csinálom. Kicsit zenélünk. Jaj, már megint ez a szék nem van elevenni. Jó, megvan a szép traktort. Ennyi már szép. Na, szép traktort csináld a Maci, ugye? Azt hallom, hogy igen. Én néz ki. Itt van a kormánya. Na, kis Maci még alszik, akkor nem mutatjuk be. Na, és a nagy Maci. Meg nagyon jól mulatkozott velünk. Sziasztok!